8. alkalommal rendezték meg a Szobrok tehetségkutatót Hajdúszoboszlón. Március 29-én este 7 zenekar mutatta meg tudását a szakmai zsűrinek. Az első helyet akárcsak tavaly, most is szobosztói illetőségű banda nyerte el. Tavalyi győztese a Promiseland zenekar idén is versenyzett a Szobrokon. 2013-ban csak úgy, mint idén, az első helyezett bejutott a hangfoglaló országos tehetségkutató döntőjébe. A srácok ott nem értek el helyezést, egészen más stílusú zenekar lett a befutó, de Kovács Tamás, a banda dobosa és egyik énekese az elmúlt évben megnyerte a Debrecen hangja versenyt. Arról kérdeztük, hogy a zenekar tudott-e profitálni az ő népszerűségéből. Egyelőre még annyira nem jól a kettőnek a stílusát nehéz volt összehozni. Amikor Debrecen hangjás fellépéseim vannak, általában akkor egyedül kell mennem, és ugye az emberek populáris, ismert világslágerekre vágynak, de most ezen is dolgozunk, hogy lemeznyi anyagot fel akarunk venni, és akkor mellette ezzel bepromózni, hogy életem Debrecen hangja, és akkor meglátják, hogy van egy ilyen is, és minél populárisabbra akarjuk csinálni, hogy ez is eladható legyen. A Promiseland végül idén a második helyezést érte el a Szobrokon, és külön díjak sorát is elvitték. A püspökladányi Kabinlás zenekar egy éve alakult. A fiúk elsősorban egy jó bemutatkozási lehetőséget láttak a Szobrok tehetségkutatóban. Persze azért bíztak az elismerésben is. Csak eljöttünk, hogy kipróbáljuk magunkat. Nincs túl nagy tapasztalatunk tehetségkutatózás terén. Egyszer voltunk még egy tehetségkutató, Kelet-Andő Grand tehetségkutatón Debrecenben. Ott hát nem sikerült helyezést elérnünk, ez tavaly októberében volt, úgy emlékszek, de ott is elég jó kritikát kaptunk. Reméljük, hogy most valami magasabb szintre sikerül eljutnunk. Egyébként hogy érzitek, hogy sikerült ez az este, a zsűritől jó kritikákat kaptatok? Ennek nagyon örülünk, hogy a zsűritől jó kritikákat kaptunk, de úgy láttuk, hogy a közönség is nagyon érezte ezt a fajta zenét. De hát még sok van hátra, és mi is megnézzük a többi zenekart is. Előttünk is nagyon ügyes banda volt, hogy bármi lehet, de hát itt az élmény a lényeg. Az csak egy plusz, ha valami helyezés is van. Mi egyébként amúgy nagyon kritikusok vagyunk önmagunkkal, mert nekünk sose tetszik egyetlen egy... Már nem úgy, hogy hangulatilag, hanem úgy, hogy magunkból mindig azt hiszük, hogy nem hoztuk ki a 100%-ot. Én most is érzem, hogy voltak hibáink mindannyiunknak, de a zsűritől ezt viszont nem hallottuk vissza. Ez mindenféleképpen pozitív. A zsűri végül a Kabinlás énekesét külön díjjal jutalmazta. Fél éven át ingyen fejlesztheti énektudását a rocksuliban. A szervezők féltek az idei Szobroktól, mert új helyszínen, a Bocskai rendezvényközpontban kellett megtartaniuk a versenyt. Itt eddig nem volt ilyen jellegű rendezvény. Megnöveltük a színpadot, a nézők láthatják, hisz a itt lévő színpadon ez a zenekar létszámok nem férhetnének el. És végül el kell mondjam, hogy jó hangulatú a mostani rendezvényünk, és nagyon jó szólt a technika, ami egy fő próba volt most számunkra is, hogy honnan jöttek zenekarok, több megyéből, és érkeztek Szolnokból, Borsodból és természetesen Hajdú-Bihar megyéből, Hajdú-Bihar megye több településéről, Püspökladány, hát Hajdúszoboszlón az természetes, Debrecen, 10 jelentkeztek be, meghúztuk a határt, nem akartunk abba csapdába kerül, mint volt olyan év, amikor 22 zenekar jött, mivel hogy új volt a helyszín. Még jöttek volna a zenekarok. Sajnos volt, aki lemondta betegség miatt, de hát a tehetségkutatóknak sajnos ez a sorsa, hogy nem lehet kiszámítani, hogy hány zenekar érkezik meg. A színvonal számomra meglepő volt, meglepően jó. És hallgattam a zsűrinek a tagjait, azoknak a zsűri tagok, akik már több éve itt vesznek részt a munkában, tehát van összehasonlítási alapjuk, és elismerően szóltak a zenekarokról. Ami számomra nagyon kellemes és kedves és örömteli, hogy sok volt a fiatal zenekar, és sok a tehetséges zenész. Volt olyan meglepetés zenekarunk,
akik én szerintem országos színvonalon is több zenekar is volt, megállja a helyét, tehát nyugodtan elmenni a hangfoglalóba, biztos, hogy sikeresek lesznek. A szakmai zsűri nem csak annak örült, hogy idén talán a megszokottnál is több tehetséges fiatalt hallhatott, hanem annak is, hogy ebben az évben nagyon sokszínű volt a felhozatal. Volt itt az akusztikustól kezdve a teljesen kemény rockig keresztül, country, valami egészen érdekes ilyen alternatív zenei megmozdulás is, és rengeteg tehetséges fiatal volt ismét, úgyhogy gratulálok a Hajdú-Bihar megyei szülőknek, hogy ilyen sok helyes gyereket neveltek a mozgalomnak. Ami nagyon fontos, hogy látszik, hogy készülnek ezekre az alkalmakra, nagyon jó a hangszeres tudás, tehát minden évben jobb az alap, amivel bejönnek, és ezért könnyebb a zsűri dolga. Alapvetően a zsűri azt szeretné minden ilyen elérni, hogy olyan tanácsokkal lássa el őket, amivel tudnak tovább fejlődni. És el szoktam mondani, hogy nem sztárokat nevelünk, kreatív, boldog fiatalokat, akik szeretnek önkifejezésként énekelni, hangszeren tudnak játszani, és zene szeretők. Ez a legfontosabb. A 8. szobrokot végül a 2 debreceni és 1 szoboszlói tagból álló plug-in zenekar nyerte, így idén ők már biztosan ott lesznek a hangfoglaló döntőjében Budapesten. A zsűri nem csak zenekarként, hanem egyénileg is díjazta a zenészeket és a banda énekesnőjét. Először is gratulálok az elsőprő sikerhez, hogy értitek most magatokat? Én nagyon-nagyon meglepődtem, én nem hittem volna, ez volt végül is a bemutatkozásunk itt, de nagyon örülök, hogy mind a 3-an kaptunk külön is díjakat, és itt ugye elsők lettünk, hát... se hiszem. Távolabbi céljaitokról mit lehet tudni? Zenélünk, tovább zenélünk, próbálunk, gyakorlunk és koncertezünk. Koncertezni kell. Ez, ha nem lenne, megzakadni. What a nerd.